Sziasztok! Ma tartsatok velem Komak szigetére! Csomár Zoltán bemutatja. Tájföldön járunk, és ma mindent megtudunk Komakról. Újra a fedélzeten, irány Komak szigete, most speedboattal megyünk, 30 perc lesz az út összesen. Mi kocsangról támadjuk be a szigetet, ami egyébként szerintem a legjobb lehetőség, hiszen Kocsang is egy eszméletlen jó hely, nem szabad kihagyni, és tényleg innen a legegyszerűbb átjutni, több lehetőség van, a már említett speedboat, de hogyha ettől óckodsz valamilyen oknál fogva, akkor jöhetsz lassú hajóval, az egy olyan másfél órás túra lesz ide. De mint tudjuk, a legnagyobb kincs egy ilyen utazáskor mindig az idő. Ha közvetlen ide érkeznénk és nem ejtjük útba Kocsangot, akkor jöhetünk Bangkokból is, Pattajából is, vagy Traton keresztül repülővel. Megérkeztünk, itt vagyunk Komakon. Tényleg 30 perc volt az út, 12:10-kor indultunk, és most van 12:39. Birtokba vesszük a szigetet, elvileg a szállásadónk már vár minket. Igazából pislogni sincs időm, annyira gyorsan történik minden. Abban a pillanatban, hogy kiszálltunk, kitartunk a pörröndöt, már föl is raktak minket a taxira, és megyünk a szálláson. Tájföld titkos szigete, sokáig így hívták Komakot, hiszen pár évtizede még turistákat sem fogadott ez a gyönyörű kis trópusi hely. A nagy változás 2018 után következett, amikor is összekötötték a szigetet a szárazföldi áramellátással, nincsenek többé zajos generátorok, és a sziget körüli földutak többsége is aszfaltot kapott. A szigeten azonban még mindig nincs 7-Eleven, ami meglehetősen menő dolog, és egy darab bankautomata van összesen. És ha pénzt szeretnétek fölvenni bankautomatából, akkor a sziget egyetlen ATM-je az itt található, a Police Station-ön, bűnözés kizárva. Becsekkoltunk, kifizettük a 4700 batot 3 napra, és most megyünk a villába, amit kapunk. Miután átmotoroztam 200 métert, most megyünk fel a villába. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy mit kapunk. Ez a szállás azt hiszem, hogy eléggé rendben van. Good Time Resort Komak, van medence, saját villa, és a robogópélés is meg volt 200 baht per napért. Teljesen jó árérték arányban. Jó, ahogy van. Na. Komak Tájföld délkeleti részében, a Táj-öböl keleti felén található, a kambodzsai országhatárhoz viszonylag közel. A sziget hosszúsága 7,5, míg szélessége mindössze 6 km hosszú. Szépsége és különlegessége abban rejlik, hogy még mindig viszonylag kevés turistát vonz, így a látogatóknak lehetőségük van élvezni a sziget gyönyörű homokos strandjait, a trópusi erdőket és a nyugodt atmoszférát. A közlekedés itt főleg a robogóval, illetve kerékpárral történik, nagyon gyér a járműforgalom, néhány helyi kivételével szinte egyáltalán nem látunk gépkocsikat, kerékpárral nagyon ideális, mert nincsenek hatalmas távolságok és dombok, így azzal is nagyon könnyen lehet közlekedni. Ide kapcsolódik a szigetlakók azon kezdeményezése is, hogy környezetbarát zöld szigetként ismerjék el ezt a helyet, hiszen nem csak kerékpárral érdemes járni, de vannak elektromos kerékpárak, hogy megkönnyítsék még inkább a turisták dolgát, és vannak kis elektromos golfautók is, ami tökéletesen elég egy 4 tagú családnak, hogy ne a robogóval kelljen vesződnie. Elektromos autót nem nagyon láttam eddig Tájföldön, csak ezeket a kis golfkocsikat, ezeket most éppen itt töltik, és ezek nem csak a resortban használhatók, hanem az egész szigeten. Itt lehet őket bérelni. Legalább valamilyen szinten már vannak elektromos autók itt is, ha bemész Bangkokba vagy Pattajára, egy darabot nem látsz. A lényeg, hogy valami elindult, és nem csak ezek az öreg buszok vannak, amikkel lehet közlekedni, bár nagyon cuki ez is, és nem hiszem, hogy ezzel pont lehet közlekedni, de állati jól néz ki. A sziget északi részén laknak a helyiek, a déli része pedig a turisták által látogatott. Komak legnagyobb vonzereje, hogy még nem rontott el a tömegturizmus. Addig kell idejönni, amíg ez így van. A sziget felfedezésére egyébként 3-4 nap ajánlott, ha ennél több napot maradsz, az már tényleg a maximális pihenésé lesz. Én ajánlom a snookerezést, a kajakozást, és nem utolsó sorban a lustálkodást.
Ez az első helyszínünk, ahol elhoztanak titeket, ez az Ao White Sand Beach és az ehhez tartozó resort. Mi se itt szálltunk meg, de természetesen be lehet jönni. Fogyasztatok egy séket, elmentek egy masszázsra és fürödtök a meleg vízbe, ami egészen durva, megint ilyen 30 fok fölött van a vízhőmérséklete. Unásig mondom, de a legjobb programok mindig a masszázsok, úgyhogy most Komakon is ezzel nyitunk. Egy jó masszázs mindig bele kell, hogy férjen. És ha már itt vagy, nem érdemes kihagyni egy buddhista szerzetes áldását, nem kell, hogy hívő legyél, elég, ha csak egy picit fogékony vagy az ilyesmire, és segít felvenni a helyi rezgéseket. Egy biztos, bennem mérhetetlen nyugalom és békesség lett úrrá, a következő nem csak napokban, de hetekben is. Ilyet is ritkán látni, egy még épülőben lévő templomot. Miután a buddhista szerzetes megáldott minket, mi is adományoztunk egy picit bele. Jó reggelt, Komak! Itt vagyunk a természet közepén, ebben a villában. Fából vannak a falak, ami ilyen vastag. És amit most hallotok hangokat, ez belül is pont ugyanennyire hallatszik. Madárcsicsergés, tücsökciripelés, 0-24-ben, ez a komaki életünk. Önkívületi állapotban lenne itt egy ornitológus szerintem. Mi mással indulhatna jobban a napunk, mint egy jó reggelivel, és ehhez Komak legjobb reggeliző helyét választottuk. Itt a Food Art Hutot, ahol már meg is jöttek a sékjeink, egy csokolád és kokonátsék, és egy avokádós borkás greenhouse shake. Ó, és megint éppen ebben a másodpercben az avokádós spiritósunk is. Ez jó lesz. Így induljon minden napunk. És még egy gondolat, nagyon kényelmes, amikor be vagy fizetve egy szállodába reggelire, akár vacsorára, de így olyan gasztro élményekből maradsz ki, mint például itt. Ez a hely. Ez a olyan, amit itt tettünk, ilyet egyszerűen nem kapsz szállodákban. Úgyhogy egy jó tanács, ha van erre opció, akkor olyan szállást foglalj Komakon, ahol nincs benne a reggeli az árban. Tükörsima a víz, kristálytiszta. Elég menő ez a part itt a Miramontra Resortnak a beach-én. Hidden Beach. Itt is érdemes elcsillezni egy pár órát. Na úgy néz ki itt a sziget vége. Itt véget is ér az út. Balra egy magán birtok található, szembe pedig a viewpoint. Na most ezt fogjuk mi megnézni. A dzsungelen keresztül. Hát lehet, hogy meg kell nézni előbb a Google Maps-en, hogy mennyit kell menni. Na jó, egy biztos, nektek már nem kell megnézni, mert mi most kipróbáljuk. Úgyhogy akkor dzsungeltúra on kezdődik. Mivel más nem parkolt itt motorral, ezért feltételezem, hogy csak mi leszünk.
Útelágazáshoz érkeztünk, az egyik út az lefelé megy, a másik meg fölfelé. Mivel már idáig fölmásztunk, ezért szerintem nézzük meg, hogy mi van föl. Szerintem itt a vége. És látjátok, ennyi pici kilépő, és alattad a mélység. Hú, durva. Viszont a kilátás gyönyörű. És akkor most megnézzük, hogy mi van lent. Bevállaljuk? Mit szólsz? Be. Be, oké. Kaland az élet, gyerekek, menjünk. Tudjátok, milyen legjobb dolog? Ez a fa. Amikor meg akarsz benne kapaszkodni. És ezek a kis pici tüskék. Jó, hát itt van ez a műanyag kötélnek hívott valami. Ez azért sokat segít. Na már mindjárt jelen vagyunk. Visszafelé durva lesz. Na, és leértünk. Na, ez az igazi Hidden Beach. Ez valóban az. Ott voltunk fönt. Ez volt tehát Tép, Tukata és a hozzátartozó beach. Ne hagyjátok ki. Comakon nincsenek folyók, ez egy száraz sziget, amiből hiányoznak a dzsungelborítású Ko-Chang és Kokot hegyei. Comaknak más a hangulata. Kókuszligetek és kaucsukültetvények borítják. Kín van ugyan, hogy 200 baht a belépő, hogyha nem így szálltál meg, de ezt senki nem kérte tőlünk most, úgyhogy itt vagyunk egyelőre ingyen. Újabb part, egy újabb gyönyörű beach itt. Most viszont bele rongyolunk a vízbe. A szigetet érdemes november vége és április vége között meglátogatni, hiszen ekkor van a legjobb idő, ez a száraz évszak, ennek is a csúcspontja az a december és a január. Ha esetleg főszezonon kívül szeretnél idejönni, érdemes észben tartani, hogy a hajójáratok azok csak október vége és április vége között közlekednek, úgyhogy privát hajóval kell megoldanod az idejutást. Comak egy pici sziget, olyan pici, hogy simán bejárhatod egyébként egy nap alatt, de nem kell rohanni, hiszen az ember pihenni jön ide, nyaralni, lazítani, amiket most mutatok nektek, ezeket simán be lehet osztani 3 vagy akár 4 napra is. Most a sziget végében vagyunk, a Cinnamon Art Resort and Spa-nak a tengerparti sétányán. Nagyon úgy néz ki, hogy ez a szálloda bezárt, úgyhogy teljesen üres, nincs itt senki, csak mi, illetve pár turista, aki még eljött ide meglátogatni a szigetnek ezt a részét. Szeretnétek végigmenni a mólón, arra, akkor ott 50 baht belépőért meg is tehetitek, hogy elmenjetek a végéig. És most már a sziget áttellenes partján vagyunk, Lam Sonnál. Mindent megmutatunk, hogy hova érdemes eljönni ide Comakon. És ha még mindig itt vagy, akkor már nyilvánvalóan érdekel téged Comak meglátogatása. A paradicsom sajnos veszélyes is lehet. A szigeten sajnos előfordulhatnak homoklegyek. Erről sokfelé lehet hallani és olvasni, mikor ide készülsz, de van egy jó hírem, mi bejártuk szinte az összes strandot, és egyáltalán nem találkoztunk homokléggel.
Igen, megérett. Vettünk mangót 70 batért. A kilóját. Atyavilág, Mennyország. Gyerekek, a mangó az itt. Az itt készül. Így, oda nézz. Ekkora halat fogtam. Hát berendeltünk mindent ma is. A Claypot szintén felkerül a Komaki listánkra, mint egyik legjobb hely. Amikor egy hely tele van, szerintem az a legjobb cége. És a barbecue hal, amit tettünk, az a tökéleteset csúrolta. Yeah! Perfect. Good night. Good night. És egyébként Komakon meglepően kevesebb a szemét, mint Thaiföld egyéb részein. És nézzétek, mert itt kb. 100 méterenként ki van rakva egy ilyen trash hero feliratú kuka, és ennek köszönhetően az emberek tényleg nem dobálják szanaszét a szemetet. Tök jó kezdeményezés, nagyon tetszik. Megvan a jegyünk a szembe lévő szigetre. Komakról az egyik legjobb program, ha átlátogatunk Kokám szigetre, ami mindössze pár száz méterre található, hajóval is át lehet menni, vagy akár kajakkal, belépő van, erre számítsunk, és ez egy igazi, fehérhomokos, klasszik, trópusi sziget, az egyik legszebb a térségben. És annyira gyönyörű, hogy erről egy külön videót készítettem, amit megtekinthetsz majd közvetlenül a Komaki videó után. És ide leheveredett mellém a kutyabarátom itt Thaiföldön. Egy pár gondolat erről, szerintem a thaiföldi kutyáknál boldogabb kevés van. Szabad, oda megy ahova akar, itt él egy paradicsomi helyen, egy gyönyörű szigeten, ahova mi vágyunk és heteket tölthetünk, csak itt ő meg az egész életét itt éli le, szeretve van, etetik egyébként. Falkában él, mert többen vannak. Szerintem sokkal, de sokkal boldogabb, mint egy kutya, aki egy panellakásban éli az életének a 99,9%-át. Ő meg itt éli a szabad kutyák életét, és ugyanígy szeretik a helyiek, nyakörve van, törődve van vele, viszik őt orvoshoz, zseniális. Szerintem Thaiföld a kutya paradicsom. Benzinkút. Tájnormáknak tökéletesen megfelel. Just 1 liter. Gyerekek, az utolsó naplementén Komakon. Én esküszöm, hogy Thaiföldön a legszebbek a naplementék. Ennyit most Komakról. Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót. Ha tetszett, akkor dobj egy lájkot. Ha még nem iratkoztál fel, akkor iratkozz fel. És nem vagyok olyan, befejezzük ezt a naplementét. Tudjátok mi az? Ott. Kokod. Na, oda megyünk volna. Amúgy olyan pici ez a sziget, hogy a legtöbb étterem itt nagyjából egy utcára esik, úgyhogy könnyű megtalálni, akkor kell választani, ami abban az egy utcában van 8-10-15 étterem talán. És mi most egy újabbat fogunk kipróbálni ma este, ez pedig a Food Garden, és ez lesz a búcsúvacsora itt Komakon. Ez a pár nap Komak maradandó élményt hagyott életemben. És nem csak azért, mert gyönyörű és szuper resortok és partok vannak, hanem talán én voltam egy picit fogékonyabb rá, megláttam a táj emberek tisztaságát, és egy picit jobban beleláttam a táj emberek életébe. És sokszor az az érzésem, hogy ők úgy élnek, mint ahogy mi mindig is szeretnénk élni. Nem gazdagok, de boldogok, és megbecsülik, amiük van. És az az érzésem, ők arra már rég rájöttek, hogy mi a legértékesebb az életbe. Ez pedig a szereteten és az egymással való tiszteleten kívül nem más, mint az idő, amit itt töltünk ezen a földön. Aztán itt van ez a társaság, aki beölt ide munka után a barátokkal, családtagokkal. Borzasztóan kedvesek voltak velem. Észrevették, hogy figyelem őket, mivel más tettek, mint mi. Teljesen más tájételeket hoztak nekik. Oda hívtak, beszélgettünk, leültettek, megkínáltak. Saját maguk közé hívtak minket.
Pozitívan, tisztelettel, szeretettel álltak hozzám, teljesen ismeretlenül. Valószínűleg egész nap valamelyik szigeti resortban dolgoztak, este 10-ig, a turisták kegyeit lesve és kiszolgálva. És amikor rájönnek este vacsorázni, akkor is odaültetnek egy turistát, aki érdeklődik egy picit az ő kultúrájuk iránt. Nem tudom, fordítva, ez működne nálunk valaha. Itt minden esetre működik, ők ilyenek, és ez számomra borzasztóan tiszteletre méltó és követendő. Na jó, ennek a videónak most már tényleg vége. Köszönjük, hogy itt voltatok, sziasztok!